A kis herceg. Első fejezet. 6 éves koromban egy könyvben, mely az őserdőről szólt, és igaz történetek volt a címe, láttam egy nagyszerű képet. Óriás kígyót ábrázolt, amint egy vadállatot nyel el. Tessék, itt a rajz másolata. A könyvben ez állt. Az óriás kígyó egészben rágás nélkül nyeli le a zsákmányát. Utána moccalni sem bír, és az emésztés 6 hónapját végigalussza. Akkoriban sokat tűnődtem a dzsungelek kalandjain, és egy színes ceruzával nekem is sikerült megrajzolnom első rajzomat. Az első számot, ilyes formán. Remek művemet megmutattam a fölnőtteknek, és megkérdeztem őket, nem félnek-e tőle. Miért kellene félni egy kalaptól? Válaszolták. Az én rajzom azonban nem kalapot ábrázolt. Óriás kígyót ábrázolt, amint épp egy elefántot emészt. Erre lerajzoltam az óriás kígyót belülről is, hogy a fölnőttek megérthessék, miről van szó. Mert nekik mindig mindent meg kell magyarázni. Ez a második számú rajz ilyes forma volt. Most aztán a fölnőttek azt ajánlották, ne rajzoljak többé óriás kígyót, se nyitva, se csukva, hanem inkább foglalkozzam földrajzzal, történelemmel, számtannal és nyelvtannal. Így mondtam le 6 éves koromban nagyszerű festői pályafutásomról. Kedvemet szegte első és második számú rajzom kudarca. A nagyok semmit sem értenek meg maguktól. A gyerekek pedig belefáradnak, hogy örökös örökké magyarázgassanak nekik. Más mesterséget kellett választanom tehát. Megtanultam repülőgépet vezetni. Nagyjából az egész világot berepültem, és való igaz, hogy közben nagy hasznát vettem a földrajznak. Első pillantásra meg tudtam különböztetni Kínát Arizonától. Ez pedig fölöttébb hasznos dolog, ha éjszaka eltéved az ember. Így aztán életem folyamán nagyon sokszor kerültem kapcsolatba komoly emberekkel. Jócskán akadt dolgom a fölnőttekkel. Közvetlen közelből láthattam őket. És nem mondhatnám, hogy ettől jobb lett róluk a véleményem. Ha olyannal találkoztam, aki kicsit értelmesebbnek látszott, kipróbáltam rajta első számú rajzomat, mert azt mindig magamnál tartottam. Meg akartam tudni, valóban megérti-e a dolgokat. De a válasz mindig így hangzott. Ez egy kalap. Erre aztán nem beszéltem neki se óriás kígyókról, se őserdőkről, se csillagokról. Alkalmazkodtam hozzá. Bridge-ről beszéltem neki, meg golfról, meg politikáról és nyakkendőkről. Az illető felnőtt pedig nagyon örült neki, hogy ilyen okos emberrel került ismerettségbe. Második fejezet. Így éltem magányosan, anélkül, hogy igazában bárkivel is szót érthettem volna. Míg egyszer, 6 esztendővel ezelőtt, kényszer leszállást nem kellett végeznem a Szaharában. Valami eltörött a motoromban, és mivel se gépészem nem volt, se utasom, magamnak kellett nekilátnom, hogy zöldágra vergődjem valahogyan, és kijavítsam a súlyos hibát. Élet és halál kérdése volt ez számomra. Alig 1 hétre való ivóvizem volt. Ott dőltem álomra az első este a homokon, 1000 mérföldnyire minden lakott helytől. Elhagyatottabb voltam, mint tutaján a hajó törött, az óceán közepén. Elképzelhető hát, mennyire meglepődtem, amikor hajnalban egy fura kis hang ébresztett föl. Azt mondta, légy szíves, rajzolj nekem egy bárányt. Micsoda? Rajzolj nekem egy bárányt. Felugrottam, mintha villám csapott volna le mellettem. Megdörgöltem a szememet, aztán jól kimeresztettem. És egy apró emberkét láttam, egy teljességgel rendkívüli kis emberkét, amint komoly figyelemmel szemlél. Itt a legjobb kép, amit később csinálnom sikerült róla. Csakhogy az én rajzom kétségkívül sokkal kevésbé volt elragadó, mint amilyen a mintája volt. Igaz, nem az én hibámból. Mert ami festői pályafutásomat illeti, attól már 6 esztendős koromban elvették a kedvemet a fölnőttek,
Így aztán nem is tanultam meg rajzolni, kivéve a csukott meg a nyitott óriás kígyókat. Ámulattól kerek szemmel néztem hát a különös tüneményt. Ne feledjük el, 1000 mérföldre voltam minden lakott vidéktől. Emberkémem pedig semmi jele nem volt annak, mintha eltévedt volna, vagy halálosan fáradt, halálosan éhes, halálosan szomjas lenne, esetleg halálosan félne. Egyáltalán nem úgy festett, mint egy szerencsétlen gyerek, aki eltévedt a sivatagban. 1000 mérföldnyire minden lakott helytől. Mikor végre szavamra leltem, azt kérdeztem tőle. De hát, hogy kerülsz te ide? Erre szelíden, és mintha valami nagyon komoly dolgot kéne, megismételte. Légy szíves, rajzolj nekem egy bárányt. Ha valami nagyon lenyűgözően rejtélyes, az ember nem meri megtenni, hogy ne engedelmeskedjék. Akármilyen képtelenségnek találtam, hogy 1000 mérföldre minden lakott helytől, és ráadásul halálos veszedelemben, elővettem a zsebemből egy darab papírost, meg a töltőtollamat. Hanem akkor eszembe jutott, hogy én főként földrajzot, történelmet, számtant és nyelvtant tanultam. És egy kicsit kedtelenül közöltem az emberkémmel, hogy nem tudok rajzolni. Annyi baj legyen, felelte. Rajzolj nekem egy bárányt. Mint hogy bárányt soha életemben nem rajzoltam. Papírra vetettem neki a 2 rajz közül, amire egyáltalán képes voltam. Az egyiket, a csukott óriás kígyót. De hogy elképettem, mikor az emberke azt mondta rá, nem elefántot akarok óriás kígyóban. Az óriás kígyó nagyon veszedelmes, az elefánt meg olyan behemót nagy. Nálam odahaza minden apró. Nekem bárányka kell. Rajzolj nekem egy bárányt. Hát, erre rajzoltam egyet. Figyelmesen szemügyre vette, aztán nem, mondta. Ez már nagyon beteg. Csinálj egy másikat nekem. Rajzoltam egy másikat. Kis barátom kedvesem, de elnézően mosolygott. Jó, csak hogy ez nem bárány, hanem kos. Ennek szarva van. Megint újat rajzoltam. Ez se volt jó neki, akár csak az előzők. Nagyon öreg. Nekem olyan bárány kell, amelyik sokáig él. Erre már kifogytam a türelemből. Mielőbb neki akartam kezdeni a motorom szétszerelésének, ráfékáltam hát a papírra a mellékelt rajzot. Tessék, mondtam. Ez itt a ládája. Benne van a bárány. Amit akarsz. Nagy meglepetésemre egyszerűen fölragyogott az arca. Ez az! Éppen így akartam. Mit gondolsz? Sok fű kell ennek a báránynak? Miért? Hát mert nálam odahaza minden olyan kicsi. Biztosan elég lesz neki. Egészen kicsi bárány. A rajz fölé hajolt. Nem is olyan kicsi. De nézd csak, elaludt. Így ismerkedtem meg a kis herceggel. 3. fejezet. Hosszú időbe tellett, míg megértettem, honnét jött. A kis herceg ugyanis engem elhalmozott kérdésekkel, az enyémet azonban mintha meg se hallotta volna. Lassanként, véletlenül elejtett szavakból tudtam meg, amit megtudtam. Így, mikor először látta meg a repülőmet, nem rajzolom le, repülőgépet rajzolni az én számomra túl fogas feladat volna, azt kérdezte. Hát ez meg mi a szösz? Ez nem szösz, ez repül. Repülőgép. Az én repülőgépem. Szinte 72-em neki azzal, hogy repülök. Hogyan? Kiáltott föl. Az égből pottyantál le? Igen, feleltem szerényen. Hát ez furcsa. És fölkacagott, gyöngyöző kacagással. Ez határozottan bosszantott. Megkívánom, hogy komolyan vegyék a szerencsétlenségeimet. Szóval te is az égből jöttél, tette hozzá. Melyik bolygóról való vagy? Mint a hirtelen fény világította volna meg rejtélyes jelenlétét. Ez szerint egy másik bolygóról való vagy? Szegeztem neki a kérdést. Nem felelt, csak a fejét csóválta lassan, és a repülőmet nézte. Igaz, ezzel nem jöhetsz valami messziről, és hosszas töprengésből merült. Aztán elővette zsebéből a bárányomat, és kincses szemlélésébe mélyedt. Képzelhetni, hogy izgatott ez az elharapott vallomás a másik bolygóról, próbáltam hát többet is megtudni.
Honnét jöttél, emberkém? Hol van azaz odahaza? Hová akarod magaddal vinni a bárányomat? Tűnődve hallgatott, aztán azt mondta. Az a jó ebben a ládában, amit adtál, hogy éjszakára háznak is megfelel neki. Persze, persze. Ha jól leszel, kötelet is adok, amivel megkötheted. Meg egy karót. Ajánlatom szemlátomást meghökkentette a kis herceget. Megkötni? Milyen ostoba ötlet? De ha nem kötöd meg, elkúszszál, elvész. Kis barátom erre megint fölkacagott. Elkúszszál? Hová? Nem tudom én. Az óra után. A kis herceg elkomolyodott. Annyi baj legyen, hiszen nálam odahaza olyan kicsi minden, és mintha egy kis szomorúság bujkált volna a hangjában, ahogy hozzátette. Nem valami sokáig mehet az óra után az ember. 4. fejezet. Így tudtam meg egy másik fontos dolgot, hogy a bolygó, ahonnét jött, alig nagyobb egy háznál. Ezen nem is kellett különösebben csodálkoznom, hiszen tudtam, hogy a nagy bolygókon kívül, amilyen a Föld, a Jupiter, a Mars, a Vénusz, és aminek mind megvan a maga neve, van még 100 és 100 más bolygó is, és köztük egyik-másik olyan parányi, hogy távcsövön is csak alig-alig lehet kivenni. Ha egy csillagász felfedezi valamelyiket, név helyett egyszerűen számot ad neki. Például elkereszteli a 3251. kisbolygónak. Minden okom megvan rá, hogy azt higgyem, a bolygó, ahonnét a kis herceg jött, a B612-es kisbolygó. Távcsövön ezt a csillagocskát csak egyetlen egyszer észlelték, 1909-ben egy török csillagász. Felfedezéséről akkor nagy előadást tartott a Nemzetközi Csillagászati Kongresszuson. Öltözéke miatt azonban nem hitt neki senki, mert ilyenek a fölnőttek. A B612-es kisbolygó hírnevének nagy szerencséjére azonban egy török diktátor utóbb halálbüntetés terhe mellett megparancsolta népének, hogy öltözködjék európai módra. A csillagász 1920-ban megismételte előadását. Ezúttal fölöttébb elegás öltönyben, és ezúttal egyet is értett vele mindenki. Csak a fölnőttek miatt mesélem el ezeket a részleteket a B612-es kisbolygóról, és a számát is csak miattuk árultam el. A fölnőttek ugyanis szeretik a számokat. Ha egy új barátunkról beszélünk nekik, sosem a lényeges dolgok felől kérdezősködnek. Sosem azt kérdezik, milyen a hangja? Mik a kedves játékai? Szokott-e lepkét gyűjteni? Ehelyett azt tudakolják. Hány éves? Hány testvére van? Hány kiló? Mennyi jövedelme van a papájának? És csak ezek után vélik úgy, hogy ismerik. Ha azt mondjuk a fölnőtteknek, láttam egy szép házat, rózsaszínű téglából épült, ablakában muskátli, tetején galambok, sehogy sem fogják tudni elképzelni ezt a házat. Azt kell mondani nekik, láttam egy 100 000 frankot érő házat. Erre aztán fölkiáltanak. Ó, milyen szép! Ugyanígy, ha azt mondanánk nekik, íme a bizonyság arról, hogy a kis herceg létezett, elragadó teremtés volt, és nevetett, és egy bárányt akart, és ha valaki bárányt akar, akkor ez nyilvánvaló bizonyság rá, hogy létezik. Ha ezt mondanánk nekik, vállat vonnának, és gyereknek tartanák az embert. Ha elemen azt mondjuk nekik, a bolygó, ahonnét jött, a B612-es kisbolygó, ez meggyőzi őket, és békén hagynak a kérdéseikkel. Egyszerűen ilyenek. Még csak haragudni sem kell rájuk miatta. A gyerekeknek nagyon elnézőknek kell lenniük a fölnőttek iránt. De mi, akik megértjük az életet, mi bizony fütyülünk a számokra. Ezt a történetet is a legszívesebben úgy kezdtem volna, mint egy tündérmesét. Ilyes formán. Hol volt, hol nem volt, volt egyszer egy kis herceg. Ez a kis herceg egy parányi bolygócskán lakott, olyan parányin, hogy a bolygója alig volt nagyobb nála. Ezen a bolygón élt, és nagyon szerette volna, ha van egy jó barátja. Azoknak, akik értik az életet, ez is sokkal igazabbul hangzott volna. Mert semmiképp sem szeretném, ha félváról vennék a könyvemet, hiszen úgy elfog a bánat, mikor ezeket az emlékeimet elmesélem.
6 esztendeje már, hogy a barátom búcsút vett tőlem a bárányával, azért próbálom meg leírni itt, nehogy elfelejtsem. Szomorú dolog elfelejteni a barátunkat. Nem mindenkinek van barátja. És ki tudja, még utóbb belőlem is lehet olyan fölnőtt forma ember, akit nem érdekelnek csak a számok. Többek között ezért vásároltam egy doboz festéket, meg egy doboz színes ceruzát. Persze nem könnyű dolog ilyen vén fejjel újra nekifogni a rajzolásnak, mikor egyebet sem próbáltam soha, mint 6 esztendős koromban egy nyitott meg egy csukott óriás kígyót. De igyekezni fogok, hogy a képeim hasonlítsanak, amennyire csak lehet. Hogy sikerül-e, abban már egyáltalán nem vagyok biztos. Az egyik rajz megjárja, a másik egyáltalán nem. Elvétem olykor egy kicsit a termet, arányait is. Emitt a kis herceg túl nagy, amott túl kicsi. A ruhája színét sem tudom egészen biztosan. Így aztán csak tapogatódzom, hol így, hol úgy. Lesz, ahogyan lesz. Végül bizonyos fontosabb részleteket illetőleg is tévedni fogok. Ezt azonban meg kell bocsátanotok nekem. Barátom sosem magyarázkodott. Talán azt hitte, én is olyan vagyok, amilyen ő. Nekem azonban sajnos nem volt semmiféle tehetségem hozzá, hogy meglássam ládájuk fáján keresztül a bárányokat. Ki tudja, nem vagyok-e egy kicsit magam is olyan, mint a fölnőttek. Aligha nem megöregedtem. 5. fejezet. Naponta megtudtam valamit a bolygójáról, az útrakeléséről, az utazásáról. Szépen lassacskán egy-egy elejtett megjegyzés jóvoltából. Így szereztem tudomást harmadnap a majom-kenyérfák drámájáról. Ezt is a báránynak köszönhettem, mert a kis herceg, mintha valami súlyos kétséget támadt volna, hirtelen azt kérdezte tőlem. Igaz, hogy a bárányok cserjéket esznek? Igaz. Ó, akkor jól van. Sehogyan sem értettem, miért olyan fontos, hogy a bárányok cserjéket egyenek. A kis herceg azonban hozzátette. Szóval a majomkenyérfákat is megeszik? Erre megjegyeztem neki, hogy a majomkenyérfák nem cserjék, hanem hatalmas, templom-torony nagyságú fák, és magával vihetne akár egy csordára való elefántot is, egyetlen egy majomkenyérfával sem bírnának el. Az elefántcsorda ötlete megnevettette a kis herceget. Egymás tetejébe kellene rakni őket. Hanem aztán komolyan azt mondta. Mielőtt megnőnek, a majomkenyérfák is úgy kezdik, hogy kicsinyek. Pontosan így van. De miért akarod, hogy a bárányok megegyék a majomkenyérfákat? Azt felelte, miért ne? Mintha valami nyilvánvaló dologról volna szó. Alaposan össze kellett szednem az eszemet, hogy magamtól jussak a probléma nyitjára. Nos, mint minden bolygón, a kis hercegén is voltak jó növények, meg rossz növények. Tehát voltak jó növényektől származó jó magvak, meg rossz növényektől származó rossz magvak is. A magvak azonban láthatatlanok. A föld titkos mélyén alusznak, míg csak az egyiknek eszébe nem jut, hogy fölébredjen. Akkor nyújtózik egyet, és először csak egy elbűvölő, ártatlan kis hajtással kezd félénken a nap felé kapaszkodni. Ha rózsa vagy retek hajtása, hagyhatjuk, hadd nőjön kedvére. De ha rossz növényről van szó, mielőtt fölismertük, azonnal ki kell tépni. A kis herceg bolygóján pedig félelmetes magvak voltak. Majomkenyérfa magvak. A bolygó egész földjét megfertőzték. A majomkenyérfával meg úgy van, hogyha az ember későn kap észbe, soha többé nem bír megszabadulni tőle. Egyszerűen elborítja a bolygót. Átjugatja a gyökereivel. Ha aztán a bolygó túl kicsi, a majomkenyérfák meg túl sokan vannak, előbb-utóbb szétrobbantják. Fegyelem kérdése, mondta egyszer később a kis herceg. Miután reggel gondosan rendbe szedte magát az ember, gondosan rendbe kell szednie a bolygóját is. Neki kell látnia, s annak rendje és módja szerint ki kell nyomlálnia a majomkenyérfákat. Mihelyt meg tudja különböztetni őket a rózsáktól. Mert amíg egészen zsengék, nagyon hasonlítanak egymáshoz. Igen unalmas munka, de igen könnyű. És egy szép napon azt ajánlotta,
Próbálja mindezt lerajzolni, hogy a hazámbeli gyerekek jól megértsék a dolgot. Hasznukra lehet, mondta, ha egyszer utazni fognak. Néha semmi baj sem származik belőle, ha valamilyen munkát későbbre halasztunk. De mindig végzetes következményekkel jár, ha a majomkenyérfákról van szó. Tudok egy bolygót, lusta gazdája volt, figyelmen kívül hagyott 3 cserjét. Itt van, ezt a bolygót rajzoltam a kisherceg útmutatásai szerint. Sosem szerettem az erkölcsi intelmek modorában írni, a majomkenyérfák veszedelmét azonban olyan kevéssé ismerik, és azt, aki netán egy kis bolygóra tévedne, akkora kockázat fenyegeti, hogy ezúttal kivételesen legyőzöm a viszonygásomat, és azt mondom, gyerekek, ügyeljetek a majomkenyérfákra. Azért dolgoztam annyit ezen a rajzon, hogy figyelmeztessem barátaimat egy veszélyre, melyet nem ismernek, noha régtől fogva ott leselkedik a sarkukban. Akár csak az enyémben. A tanulság, melyet nyújtok, megérte a fáradtságot. Lehet, hogy fölteszitek majd a kérdést. Miért nincs több ilyen nagyszabású rajz a könyvben, amilyen a majomkenyérfáké? Erre egyszerű a válasz. Próbálni próbáltam, de nem sikerült. Amikor a majomkenyérfákat rajzoltam, lelkesített az az érzés, hogy sürgősen kell cselekednem. 6. fejezet. Így aztán, hercegecském, apránként megértettem szomorú kis életedet. Sokáig nem volt egyéb szórakozásod, mint a naplementék szelíd szépsége. Ezt az újabb részletet negyednap reggel tudtam meg, amikor azt mondtad. Nagyon szeretem a naplementéket. Gyerünk, nézzünk meg egy naplementét. De ahhoz várni kell. Várni. Mit? Hát, hogy lemenjen a nap. Először meglepetés látszott az arcodon, aztán nevettél egyet magadon. Folyton azt hiszem, hogy otthon vagyok, mondtad. Nos, mikor az Egyesült Államokban dél van, Franciaországban köztudomásulag éppen lemegy a nap. Az embernek elég lenne egyetlen szempillantás alatt Franciaországban teremnie, hogy napnyugtát lásson. Ehhez azonban Franciaország sajnos túlságosan messze van. Neked viszont a parányi bolygódon egyéb sem kellett, mint pár lépéssel odébb húznod a székedet, és annyiszor láttad a naplementét, ahányszor csak akartad. Volt egy nap, amikor 43-szor láttam lemenni a napot. Kisvártatva hozzátetted. Tudod, az ember olyan nagyon-nagyon szomorú, szereti a naplementéket. Hát annyira szomorú voltál azon a 43-szoros napon. Erre azonban a kis herceg nem felelt. 7. fejezet. Az 5. napon, változatlanul a bárány jóvoltából, föltárult előttem a kis herceg életének ez a titka is. Hirtelen, minden bevezetés nélkül, mintha előzőleg sokáig töprengett volna a dolgon, halkan azt kérdezte tőlem. Ha a bárány cserjéket eszik, megeszi a virágokat is? A bárány mindent megeszik, ami az útjába akad. Az olyan virágot is, amelyiknek tüskéje van? Igen, az olyan virágot is, amelyiknek tüskéje van. Hát akkor mire valók a tüskék? Mit tudtam én? Minden figyelmemmel azon igyekeztem, hogy a motorom egyik beszorult csavarját kilazítsam. Tele voltam aggodalommal. Gépem hibája egyre súlyosabbnak látszott, ivóvizem meg folyton fogyott, úgyhogy a legrosszabbtól kellett tartanom. Mire valók a tüskék? Egyszer egy kérdés föltett, a kis herceg soha nem tágított tőle többé. Én meg, mert nagyon bosszantott az a csavar, csak úgy vaktában válaszoltam. A tövisek nem valók semmire. A tövis puszta gonoszság a virág részéről. Ó! De némi hallgatás után már ingerülten vetette oda. Nem hiszem! A virágok gyöngék, gyanútlanok, úgy védekeznek, ahogy tudnak. Félelmetesnek képzelik magukat a tüskéikkel. Nem feleltem, éppen azt gondoltam magamban, ha ez a csavar semmiképp sem mozdul, ráverek a kalapáccsal, úgy ugratom ki a helyéből. De a kis herceg újra megzavarta a töprengésemet. És te? Mondd, te is azt hiszed? Nem hiszek semmit, csak úgy mondtam. Én komoly dolgokkal foglalkozom. Elképedve nézett rám. Komoly dolgokkal?
Látta, hogy kezemben a kalapáccsal, olajtól fekete ujjakkal görnyedek valami fölé, amit szer fölött rondának talált. Úgy beszélsz, mint a fölnőttek. Erre elszigyeltem magam. Ő azonban könyörtelenül hozzátette. Mindent összezavarsz. Mindent összekeversz. Szemlát Tamás nagyon haragudott, megrázta aranyhaját a szélben. Tudok egy bolygót, egy vörös képű uraság lakik rajta. A soha egyetlen virágot meg nem szagolt életében. Soha egyetlen csillagot meg nem nézett. Soha senkit nem szeretett. Soha nem csinált egyebet, mint folyton csak számolt. És egész álló nap azt hajtogatta, amit te mondtál az imént. Én komoly ember vagyok. Én komoly ember vagyok. És csak úgy dagadt a kevésségtől. Hát ember ez? Dehogy ember? Gomba? Micsoda? Gomba! A kis serce most egészen sápadt volt az indulattól. Millió és millió éve, hogy a virágok tüskéket gyártanak. Millió és millió éve, hogy bárányok mégis megeszik a virágokat. Hát akkor miért nem volna komoly dolog, ha meg akarjuk érteni, mi végre a sok fáradozás, amivel olyan tüskéket csinálnak maguknak, amelyek soha semmire sem jók. A bárányok és a virágok háborúja talán nem fontos. Nem komolyabb és nem fontosabb, mint annak a kövér, vörös úrnak a számadásai. És ha én tudok egy virágot, egy egyetlen virágot az egész világon, olyat, amilyen sehol másút nem létezik, egyedül csak az én bolygómon, aztán egy bárányka egy csapásra megsemmisítheti, csak úgy, anélkül, hogy akár csak sejteni is, hogy mit művel. Ez talán nem fontos. Elpirult, folytatta. Ha valaki szeret egy virágot, amely csak egyetlen példányban létezik a csillagmilliókon, ez épp elég neki, hogy boldog legyen, ha a csillagokra pillant. Ott van valahol az én virágom, gondolja magában. De ha a bárány megeszi a virágot, ez az ő számára olyan, mint a hirtelen valamennyi csillag kialudnék. És ez talán nem fontos. Többet nem bírt mondani. Váratlanul kitört belőle az zokogás. Közben már leszállt az éjszaga, letettem a szerszámaimat. Bántam is én a kalapácsomat, a csavart, a szomjúságot és a halált. Egy csillagon, egy bolygón, az enyémen, a földön volt egy kis herceg, akit meg kellett vigasztani. A karomba vettem, ringatni kezdtem. Ne félj, mondtam neki. Semmi veszedelem nem fenyegeti a virágot, amit szeretsz. Szájkos arat rajzolok a bárányodnak. A virágodnak meg rajzolok majd vértet. És már nem is tudtam, mit mondjak neki. Nagyon ügyetlennek éreztem magam. Nem tudtam, hogyan fér közzem hozzá, hogyan találjak közösséget vele. Olyan titokzatos világ a könnyek országa. 8. fejezet. Rövidesen jobban is megismerhettem ezt a virágot. A kis herceg bolygóján mindig voltak virágok, nagyon egyszerű virágok, egy sor szirommal, helyet is alig foglaltak, és nem zavartak senkit. Reggel megjelentek a fűben, estére elhervadtak. De ez egy szép napon egyszerre csak kicsirázott, magva a jó ég tudja honnét került oda, és a kis herceg aprólékos gonddal figyelte a zsengehajtást, amelyik semmilyen más hajtáshoz sem hasonlított. Ki tudja, nem valami majomkenyérfa félesége? A vesszőcske növekedése azonban abba maradt, és a kis növény hozzákezdett a virágkészítéshez. A kis herceg szemmel kísérte, hogyan jelenik meg rajta egy óriási bimbó, és sejtette, hogy csodálatos tünemény fog kibontakozni belőle. A virág azonban vége várhatatlanul egyre csak szépítgette magát odabent a zöld szobájában. Nagy gonddal válogatta meg a színeit, lassan öltözködött, egyenként igazította magára a szirmait. Nyilván nem akart olyan gyűrötten napvilágra lépni, mint a pipacsok. Nem akart megmutatkozni csak szépsége teljes sugárzásában. Úgy bizony, nagyon kacérvirág volt, így aztán hosszú napokon át tartott a titokzatos öltözködése. Aztán hajnalban, éppen napfelkeltekor végre megjelent. Ásított egyet, és azt mondta, ő, aki olyan aggályos pontossággal dolgozott. Ó, még szinte föl sem ébredtem, elnézést kérek. Még meg se fésülködtem. A kis herceg nem bírta magába folytani a csodálkozását. Milyen szép vagy! Ugye? Felelte kedvesen a virág, és épp egyszerre születtem a nappal.
A kisherceg ebből könnyen kitalálta, hogy a virág nem valami szerény, viszont olyan megható volt. Azt hiszem, épp most van a reggeli ideje, tette hozzá a virág kisvártatva. Volnál szíves gondoskodni rólam? A kisherceg pedig mélységes zavarban sietve kerített egy öntözőkannát, és kiszolgálta a virágot. Az meg mindjárt az elején zaklatni kezdte az ijedős hiúságával. Egy napon például, mikor a 4 töviséről beszélt, azt mondta a kishercegnek: most aztán jöhetnek a tigrisek a karmaikkal? Az én bolygómon nincsenek tigrisek, jegyezte meg erre a kisherceg. A tigrisek különben sem esznek füvet. Én nem vagyok fű, felelte szelíden a virág. Bocsáss meg! Különben sem félek a tigrisektől. A húzattól viszont írtózom. Nincs véletlenül valamilyen szélfogód? Írtózni a húzattól, gondolta a kisherceg. Elég kockázatos kilátás egy növénynek. Furcsa egy virág ez. Esténként tégy majd búra alá. Nagyon hideg van itt nálad. Rosszul vagy berendezkedve. Ahonnét én jöttem. De nem folytatta, hiszen mag formájában jött. Más világokról nem tudhatott semmit. Szégyenében, hogy ilyen együgyű fülentésen kapatta rajta magát, 2-3 köhintett, így akart fölébe kerekedni a kishercegnek. A szélfogó? Épp azért indultam, de elkezdtél beszélni hozzám. Erre a virág még jobban köhétselt, hadd furdalja csak a lelkiismert a kisherceget. Anna pedig hiába volt tele jó akaró szeretettel, előbb-utóbb mégiscsak megrendült a bizalma a virágban. Minden lényegtelen megjegyzést a szívére vett, és kezdte nagyon-nagyon boldogtalannak érezni magát. Nem lett volna szabad meghallgatnom, valatta meg egy napon. A virágok szavát sosem szabad meghallgatni. Nézni kell őket, beszívni az illatukat. Az enyém egész bolygómat elárasztotta az illatával, mégsem tudtam örülni neki. Annyira bosszantott az a tigris karom história, holott inkább meg kellett volna hatódnom rajta. Aztán bizony nagyon értelmetlen voltam én akkor. A tetteiből kellett volna megítélnem, nem a szavaiból. Beburkolt az illatával, elborította a ragyogásával. Sosem lett volna szabad megszöknöm. Szegényes kis csalafintasságai mögött meg kellett volna éreznem gyöngét szeretetét. Minden virág csupa ellentmondás. De én még sokkal fiatalabb voltam, sem hogy szeretni tudtam volna. 9. fejezet. Szökéséhez azt hiszem a vadmadarak húzását használta föl. Indulása reggelén szépen rendbe tette a bolygóját, gondosan kipucolta a működő vulkánjait. 2 ilyen működő vulkánja volt szerencsére. Kényelmesen megfőzhette rajtuk a reggeliét. Volt egy kialudt vulkánja is, de mert úgy gondolta, sosem lehet tudni, kipucolta ezt a kialudt vulkánt is. A vulkánok, ha jól kipucolják őket, szabályosan, enyhe lánggal égnek, kitörések nélkül. A vulkán kitörések olyanok, mint a mi kéménytüzeink. Mi itt a Földön nyilván túl kicsinyek vagyunk hozzá, hogy rendesen kipucoljuk a vulkánjainkat. Ezért okoznak annyi bajt. A kis herceg némi kis szomorúsággal kigyomlált az utolsó majomkenyérfahajtásokat is. Szentül hitte, hogy soha nem fog visszatérni többé. De aznap reggel nagyon-nagyon jól estek neki ezek a megszokott munkák. És amikor utoljára öntözte meg a virágot, és be akarta borítani a búrájával, egyszeriben sírhatnékja támadt. Isten veled, mondta a virágnak. A virág azonban nem felelt. Isten veled, ismételte. A virág köhintett, ezúttal azonban nem azért, mint a megfázott volna. Ostoba voltam, mondta végül a kis hercegnek. Kérlek, ne haragudjál rám. Próbálj meg boldog lenni. A kis herceget meglepte, hogy nem kap semmiféle szemrehányást. Tanácstalanul állt kezében a búrával. Sehogy sem értette a virágnak ezt a kedves szelídségét. Hát igen, szeretlek, mondta a virág. Te persze még csak nem is sejtetted, de ebben én vagyok a hibás. Különben nem is fontos, te azonban éppen olyan ostoba voltál, mint én. Próbálj meg boldog lenni. Hagyd békén azt a búrát. Nem kell. De a szél... Egyáltalán nem vagyok olyan nátás. Virág vagyok. Jót fog tenni az éjszaka hűs levegője. De az állatok...
2-3 hernyót el kell tűrnöm, ha meg akarom ismerni a pillangókat. Állítólag olyan szépek, meg aztán ki más látogatna meg. Mert ami téged illet, te messze leszel. Vadállatoktól pedig egy csöppet sem félek. Nekem is vannak karmaim. És ártatlanul megmutatta a 4 töltsét. Ne ácsorogj itt ilyen ügyefogyottan, tette hozzá. Idegesítő. Elhatároztad, hogy elmégy. Hát menj. Nem akarta, hogy a kis herceg sírni lássa. Kevés virág volt. 10. fejezet. Ez a 325-ös, 326-os, 327-es, 328-as, 329-es és 330-as kisbolygók vidéke volt. A kis herceg tehát azzal kezdte, hogy sorra látogatta őket, foglalkozást keresni, meg művelődni is. Az elsőn egy király lakott. A király Bíborban és Hermelinben egy nagyon egyszerű, de méltóságteljes trónuson ült. Hó-hó, itt egy alattvaló, kiáltott föl, amikor megpillantotta a kis herceget. Hogyan ismerhet meg, gondolta magában a kis herceg, ha még soha életében nem látott. Nem tudta, hogy a királyok szemében a világ fölöttébb egyszerű. Minden ember alattvaló. Gyere közelebb, hogy jobban szemügyre vehesselek, mondta a király, és nagyon büszke volt rá, hogy végre valaki fölött királykodhatik. A kis herceg körülnézett, hová ülhetne le, de a bolygót mindenestül beborította a pompás Hermelin palást. Állva maradt hát, és mert fáradt volt, ásított egyet. Az etiket megtiltja, hogy a király jelenlétében ásítsanak, mondta az uralkodó. Megtiltom! Nem bírom megállni ásítás nélkül, felelte a kis herceg zavartan. Nagy utat tettem meg, és nem aludtam. Akkor megparancsolom, hogy ásíts, mondta a király. Hosszú esztendők óta senkit sem láttam ásítani. Az ilyesmi ritka szórakozás nekem. Tessék, ásíts még egyet! Parancsolom. Csak hogy ettől lámpalázos lettem. Nem megy, felelte a kis herceg, és elpirult. Tűnődött a király. Hát akkor megparancsolom, hogy hol ásíts, hol meg... Nyögött valamit, szemlátomást feszengve. Mert a király föltétlenül ragaszkodott hozzá, hogy tiszteljék a királyi tekintélyét. Semmiféle engedetlenséget nem tűrt. Abszolút uralkodó volt. De mivel ugyanakkor jóságos is volt, értelmes parancsokat osztogatott. Ha egy generálisnak megparancsolnám, mondogatta, hogy változzék tengeri madárrá, és a generális nem engedelmeskednék, ebben nem ő lenne a hibás. Én lennék a hibás miatta. Leülhetek? kérdezte a kis herceg félénken. Parancsolom, hogy ülj le, felelte a király, és méltóságteljesen odébb húzta egy kicsit a Hermelin palástja szegélyét. A kis herceg elcsodálkozott. A bolygó egészen parányi volt. Vajon min uralkodik akkor a király? Fölség, mondta. Engedelmet kérek, de kérdeznék fölségettől valamit. Parancsolom, hogy kérdezz tőlem valamit, mondta sietve a király. Fölséged? Min uralkodik? Mindenen, válaszolta mérhetetlen egyszerűséggel a király. Mindenen. A király futó kis mozdulattal végigmutatott a bolygóján, meg a többi bolygón, meg a csillagokon. Ezeken mind? kérdezte a kis herceg. Ezeken mind, felelte a király. Mert nem csak abszolút uralkodó volt, hanem egyetemes is. És a csillagok engedelmeskednek fölségednek? Természetesen, mondta a király. Azon nyomban. Semmi fegyelmezetlenséget nem tűrök. A kis herceg elámult ekkora nagy hatalmon. Ha neki ilyen hatalma lenne, napjában nem 44 naplementét láthatna, hanem 72-t. Sőt, 100-at, vagy akár 200-at is, és még csak odébb se kellene húznia a székét. És mivel egy kicsit szomorú volt, mert eszébe jutott az elhagyott bolygócskája, olyannyira neki bátorodott, hogy egy kegyet merészet kérni a királytól. Úgy szeretnék naplementét látni. Örvendeztessen meg fölséged, parancsolja meg a napnak, hogy nyugodjék le. Ha egy generálisnak azt parancsolnám, szálljon virágról virágra, mint egy lepke, vagy írjon egy tragédiát, vagy változzék tengeri madárrá, és a generális nem hajtaná végre a parancsot,
Ki lenne a hibás emiatt? Ő vagy én? Fölséged, jelentette ki a kis herceg nagy határozottsággal. Látod, mindenkitől azt kell követelni, amit az illető megtehet. A tekintély legelső alapja az értelem, mondta a király. Ha népednek azt parancsolod, vesse magát a tengerbe, föllázad, forradalmat csinál. Azért van jogom engedelmességet követelni, mert észszerűek a parancsaim. Akkor mi lesz a naplementémmel? Firtatta a kis herceg, mert ha már föltett egy kérdést, többé nem tágított tőle. Meg fogod kapni a naplementédet. Követelem. De kormányzói bölcsességemben megvárom, hogy kedvezőek legyenek hozzá a körülmények. És mikor lesz? Tudakolta a kis herceg. Találta a király, és böngézni kezdett egy testes naptárban. Mikor lesz? Mikor lesz? Ma este 7 óra 40 perc körül. És majd meglátod, milyen híven engedelmeskednek nekem. A kis herceg ásított. Sajnálta, hogy oda a napnyugtája. Ráadásul egy kicsit unatkozott is már. Nincs itt semmi dolgom többet, mondta a királynak. Megyek tovább? Ne menj, mondta a király, hiszen olyan büszke volt rá, hogy végre akadt egy alatvalója. Ne menj el, megteszlek miniszternek. Milyen miniszternek? Hát, igazságügyinek. De ha nincs, akinek igazságot szolgáltassak? Sosem lehet tudni, felelte a király. Még nem jártam be a királyságomat, öreg vagyok. Hintóra nincs helyem, a gyaloglás megfáraszt. Ó, hiszen már láttam, mondta a kis herceg, és előrehajolt, hogy egy pillantást vessen a bolygó túlsó felére. Ott sincs senki. Hát akkor ítélkezzél saját magadon, mondta a király. Ez a legnehezebb. Magunkon ítélkezni sokkal nehezebb, mint máson. Ha sikerül helyesen ítélkezni saját magad fölött, az annak a jele, hogy valódi bölcs vagy. De ítélkezni mindenütt ítélkezhetem magam fölött, jegyezte meg a kis herceg. Ahhoz nem kell itt laknom. Mondta a király. Mondta a király. Azt hiszem, van itt valahol a bolygómon egy vén patkány. Éjszaka hallom a motozását. Hát ítélkezzél le fölött a vén patkány fölött. Időről időre halálra ítéled. Élete így a te igazságszolgáltatásodtól függ majd. Aztán minden egyes alkalommal megkegyelmezel neki, takarékosságból, mivel csak egy van belőle. Nem szeretem a halálos ítéleteket, mondta a kis herceg. És minden bizonnyal elmegyek. Ne! Mondta a király. A kis herceg azonban nekifogott az előkészületeknek, majd, mivel nem akart fájdalmat okozni az öreg uralkodónak, így szólt. Ha főségednek az a kívánsága, hogy pontosan engedelmeskedjenek a parancsainak, nekem is adhatna egy észszerű parancsot. Megparancsolhatná például, hogy egy percen belül keljek útra. A körülmények, úgy látom, kedvezőek. A király nem felelt. A kis herceg először tétovázott, aztán sóhajtással mégis útra kelt. Kinevezlek nagykövetemnek, kiáltott utána sietve a király. Arcáról csak úgy sugárzott a tekintély. Hát bizony, furcsák a fölnőttek, gondolta útközben a kis herceg. 11. fejezet. A második bolygón lakott a hiú. Lám, lám, kiáltotta már messziről, amikor megpillantotta a kis herceget. Meglátogat egy csodálóm. Mert aki hiú, annak az összes többi ember olybá tűnik, mint a csodálója. Jó napot, mondta a kis herceg. Fura kalapja van uraságodnak. Arra való, hogy megemeljem, felelte a hiú. Hogy viszonozzam vele az ünneplést, de sajnos soha nem jár erre senki. Úgy, kérdezte a kis herceg, és egy szót sem értett az egészből. Csapd össze a tenyeredet, javasolta neki a hiú. A kis herceg összeütötte a két tenyerét. A hiú szerényen megemelte a kalapját. Itt már mulatságosabb, mint az imént a királynál volt, gondolta a kis herceg, és újra összeverte a tenyerét. A hiú meg újra megemelte a kalapját. Így ment ez 5 percig. Akkor a kis herceg elunta az egyhangú játékot. Hát ahhoz mit kell csinálni, hogy a kalap leessék? Kérdezte. A hiú ezt egyszerűen elengedte a füle mellett. Aki hiú, az csak a dicséretet hallja meg. Soha mást. Valóban nagyon csodálsz engem? Kérdezte a kis hercegtől.
Mit jelent az, hogy csodálni? Csodálni annyit jelent, mint elismerni az illetőről, hogy szélesebb bolygón ő a legszebb, a legjobban öltözött, a leggazdagabb és a legokosabb. De hiszen te egyedül vagy a bolygódon, azért mégiscsak tedd meg. Azért mégiscsak csodálj. Csodállak, mondta a kis herceg, és egy parányit megvonta a vállát. Csak azt nem értem, mire jó az neked? És sietve odébb állt. Szó, ami szó, gondolta útközben. A fölnőttek nagyon-nagyon furcsák. 12. fejezet. A következő bolygón egy iszákos lakott. Ez a látogatás nagyon rövid ideig tartott, de nagyon elszomorította a kis herceget. Ott találta az iszákost egy sor üres, meg egy sor teli palack előtt. Hát te mit csinálsz itt? Kérdezte tőle. Iszom, felelte gyászos képpel az iszákos. Miért iszol? Kérdezte a kis herceg. Hogy felejtsek, felelte az iszákos. Mit? Tudakolta a kis herceg, mert már is megsajnálta. Azt, hogy szégyellem magam, felelte az iszákos, és rajtotta a fejét. A kis herceg szeretett volna segíteni rajta. Miért szégyelled magad? Kérdezte. Mert iszom, vágta el a további beszélgetést az iszákos, és mélységes hallgatásba süllyedt. A kis herceg meghökkenve szedelőzködött. Bizony, bizony, gondolta útközben. A fölnőttek rettentően furcsák. 13. fejezet. A 4. bolygó az üzletemberé volt. Ennek annyi dolga volt, hogy még csak föl se nézett, amikor a kis herceg megérkezett. Jó napot, mondta a kis herceg. Uraságodnak kialudt a cigarettája. 3 meg 2 az 5, 5 meg 7 az 12, 12 meg 3 az 15. Jó napot, 15 meg 7 az 22, 22 meg 6 az 28. Nem érek rá újra rágyújtani. 26 meg 5 az 31. Hopp, tehát összesen 501.622.731. 500 millió? Micsoda? Mi az? Mi mindig itt vagy? 500 millió ezért... Már nem is tudom. Annyi dolgom van. Én komoly ember vagyok. Én nem fecsérlem liaságomra az időmet. 2 meg 5, az 7. 500 millió micsoda? Ismételte meg a kis herceg. Mert ha egyszer egy kérdés föltett, nem tágított tőle többé. Az üzletember fölkapta a fejét. 54 éve lakom ezen a bolygón, de eddig még csak 3-szor zavartak. Először 22 éve egy cserebogár. Isten tudja, honnét pottyant ide. Iszonyatos zaj csapott, úgyhogy 4 hibát is ejtettem a számadásomban. Másodszor, 11 esztendeje, köszönyi rohamot kaptam. Keveset mozgok, nincs időm lófrálni, én komoly ember vagyok. Harmadszor pedig most. Szóval azt mondtam, hogy 501 millió. Micsoda? Az üzletember látta, semmi reménye rá, hogy békén hagyják. Olyan kis apróság, amit az égen látni olykor. Légy. Dehogy. Olyan kis csillogó. Méhek? Dehogy. Azok az aranyos kis izék, amin a semmittevők ábrándozni szoktak. Én azonban komoly ember vagyok. Nekem nincs időm semmiféle ábrándozásra. Ahá! Csillagok. Azaz, csillagok. És mit csinálsz azzal az 500 millió csillaggal? 500 millió 622.731. Komoly ember vagyok. Szeretem a pontosságot. Mit csinálsz ezekkel a csillagokkal? Hogy mit csinálok velük? Igen. Semmit. Birtoklom őket. Birtoklod a csillagokat? Igen. Találkoztam egy királlyal, A királyok nem birtokolnak. A királyok uralkodnak valamin. Ez más. És mire jó neked, hogy birtoklod a csillagokat? Arra, hogy gazdag legyek. És mire jó a gazdagságod? Más csillagokat is megvenni, ha történetesen talál valaki. Ez körülbelül olyas formán kokoskodik, mint a részegesem, mondta a kis herceg, de azért tovább folytatta. Hogyan lehet birtokolni a csillagokat? Kinek a tulajdona? Vágott vissza zsémesen az üzletember. Nem tudom, senkinek. Akkor az enyém, mert nekem jutott eszembe először a birtoklásuk. És ennyi elég is? Természetesen. Ha gyémántot lelsz,
amelyik senkié, akkor a tiéd. A szigetre bukkansz, amelyik senkié, akkor a tiéd. Ha kitalálsz valamit, ami még senki másnak nem jutott az eszébe, szabadalmaztatod, és a tiéd. Én pedig a csillagokat birtoklom, mert előttem soha senki nem gondolt rá, hogy birtokolja őket. Hát, ez igaz, mondta a kis herceg. És mit csinálsz velük? Kezelem őket, megszámolom, aztán újra számolom, felelte az üzletember. Nehéz dolog, de én komoly ember vagyok. A kis herceg azonban még ezzel sem érte be. Nekem, ha van egy selyemsálam, a nyakam köré tekerhetem és magammal vihetem. Vagy ha van egy virágom, leszedhetem, és szintén magammal vihetem. De te nem szedheted le a csillagaidat. Azt nem, de bankba tehetem őket. Az meg mit jelent? Azt jelenti, hogy felírom egy darabka papírosra a csillagaim számát, aztán ezt a papír darabkát bezárom egy fiókba. Ennyi az egész? Mi kell több? Érdekes, gondolta a kis herceg. Sőt, költői, csak éppen komolynak nem valami komoly. A kis hercegnek ugyanis egészen más fogalmai voltak a komoly dolgokról, mint a fölnőtteknek. Nekem, mondta, van egy virágom, azt naponta megöntözöm. Van 3 vulkánom, azokat hetente kipucolom. Mert azt is kipucolom, amelyik kialudt. Sosem lehet tudni. A vulkánjaimnak is meg a virágomnak is hasznukra válik, hogy birtoklom őket. Te azonban nem vagy hasznukra a csillagoknak. Az üzletember eltátotta a száját, de felelni egy mukkot sem tudott, a kis herceg pedig szedte a sátorfáját és ment tovább. Szó, ami szó, ezek a fölnőttek fölöttébb furcsák, gondolta útközben. 14. fejezet. Az 5. bolygó nagyon érdekes bolygó volt. Ez volt valamennyi közt a legkisebb. Éppen csak akkorka, hogy egy lámpa meg egy lámpagyújtogató elfélt rajta. A kis herceg el sem tudta képzelni, mi értelme lehet valahol az égbolton, egy bolygón, amelyiken se ház nincs, se emberek nem laknak, egy lámpának, meg egy lámpagyújtogatónak. Mégis azt gondolta magában. Lehet, hogy ez az ember itt merő képtelenség. Mégis kevésbé képtelen, mint a király, a hiú, az üzletember meg az iszákos. Az ő munkájának legalább van valami értelme. Ha meggyújtja a lámpáját, mintha egy csillagot segítene világra, vagy egy virágot. Ha eloltja a lámpáját, elaltatja vele a virágot, vagy a csillagot. Szép foglalkozás. És mert szép, valóban hasznos is. Amikor a bolygó közelébe ért, tisztelettel köszöntötte a lámpagyújtogatót. Jó napot kívánok! Miért oltottad el a lámpádat? Mert ez a parancs, felelt a lámpagyújtogató. Jó napot! Mi a parancs? Hogy oltsam el a lámpámat. Jó estét! Azzal meggyújtotta a lámpát. De hát akkor miért gyújtottad meg újra? Mert ez a parancs, felelt a lámpagyújtogató. Nem értem, jegyezte meg a kis herceg. De nincs is mit érteni rajta, mondta a lámpagyújtogató. A parancs, parancs. Jó napot! És eloltotta a lámpát. Aztán egy piros kockás zsebkendővel törölgetni kezdte a homlokát. Szörnyű mesterség ez. Valaha régen nagyon értelmes volt. Este meggyújtottam, reggel eloltottam a lámpát. Aztán reggeltől estig pihenhettem, és estétől reggelig alhattam. Azóta megváltozott a parancs. A parancs nem változott, mondta a lámpagyújtogató. Éppen ez a baj. A bolygó évről évre gyorsabban forgott, a parancs viszont maradt a régi. És? kérdezte a kis herceg. És most, hogy percenként fordul egyet a tengelyek körül, nincs egy másodperci nyugalmam. Percenként oltok, meg gyújtok. Mulatságos, mondta a kis herceg. Egy nap egy percig tart nálad. Egyáltalán nem mulatságos, mondta a lámpagyújtogató. Tudod, mióta beszélgettünk itt egymással? 1 hónapja. 1 hónapja? Úgy bizony. 30 perce. Az 30 nap. Jó estét. És meggyújtotta megint a lámpáját. A kis herceg meg csak nézte, és megszerette ezt a lámpagyújtogatót, aki olyan híven ragaszkodik a parancshoz. Eszébe jutott, hogyan kereste annak idején a napnyugtákat, hogyan húzta odébb a székét. Szeretett volna segíteni a barátjám. Figyelj csak ide! Tudok egy módot rá, hogy pihenhess, amikor csak akarsz.
Vagyis mindig, jegyezte meg a lámpagyújtogató. Mert lehet valaki egyszerre hűséges is, meg lusta is. A te bolygód, folytatta a kis herceg, olyan kicsi, hogy 3 lépéssel körüljárhatod. Ahhoz, hogy állandóan a napvilágon maradj, egyebet sem kell tenned, mint elég lassan járnod. Így aztán, ha pihenni akarsz, elkezdesz járni. És a nappal addig fog tartani, ameddig kívánod. Ezzel nem sokra megyek, felelte a lámpagyújtogató. Világéletemben egyet szerettem. Aludni. Öreg hiba, mondta a kis herceg. Öreg hiba, mondta a lámpagyújtogató. Jó napot! És eloltotta a lámpáját. Ezt, mondta a kis herceg, ahogy továbbment, ezt a többiek mind megvetnék. A király is, a hiú is, az iszákos is, az üzletember is. Pedig szerintem ő az egyetlen, aki nem nevetséges. Talán mert mással törődik, nem saját magával. És sajnálkozva sóhajtott egyet. Ő az egyetlen, folytatta gondolatait, akivel meg tudnék barátkozni. Csak hogy igazán túl kicsi a bolygója. Nem félnek el rajta ketten. Magának sem merte bevallani, hogy legkivált a napi 1440 napnyugtájáért sajnálja ezt az áldott bolygót. 15. fejezet. A 6. bolygó 10-szerte nagyobb volt. Egy öreg úr lakott rajta, és óriási könyveket írt. Ohó, itt egy kutató, kiáltott föl, amikor megpillantotta a kis herceget. A kis herceg leült az íróasztal szélére, egy kicsit lihegett, annyit utazott már. Honnét jössz? Kérdezte tőle az öreg úr. Mi ez a nagy könyv? Kérdezte a kis herceg. Mit csinál itt, uraságod? Geográfus vagyok, felelte az öreg úr. Mi az, hogy geográfus? Tudós, aki tudja, hol vannak a tengerek, folyamok, városok, hegyek és sivatagok. Ó, ez nagyon érdekes, mondta a kis herceg. Végre egy igazi mesterség! Körülpillantotta a geográfus bolygóján. Ilyen fölséges bolygót még sosem látott. Hát ez nagyon szép, mondta. Óceánok is vannak rajta? Azt én nem tudhatom, felelte a geográfus. Ó, mondta a kis herceg csalódottan. És hegységek? Azt én nem tudhatom, ismételte a geográfus. És városok, és folyamok, és sivatagok? Azt ezt szintén nem tudhatom, felelte a geográfus. De ha egyszer geográfus? Az igaz, felelte a földrajztudós. Viszont nem vagyok kutató. Kutatóim, sajnos, egyáltalán nincsenek. Hogy jönne egy földrajztudós ahhoz, hogy elinduljon és számba vegye a városokat és folyamokat, hegységeket és tengereket, óceánokat és sivatagokat? A geográfus sokkal fontosabb ember annál, sem hogy ide-oda kószáljon a világban. Ül a dolgozószobájában és fogadja a kutatókat. Kikérdezi őket és lejegyzi emlékeiket. Aztán, ha valamelyiknek az emlékeit érdekesnek találja, vizsgálatot indítat az illető kutató erkölcsi megbízhatóságát illetőleg. Hát azt meg miért? Azért, mert ha egy kutató hazudnék, annak végzetes következményei lennének a földrajz könyvekben. Valamint annak is, ha egy kutató többet innék a keleténél. Miért? Érdeklődött tovább a kis herceg. Mert aki részeg, az duplán lát. Így a földrajztudós 2 hegyet tüntetne föl ott, ahol valóságban csak egy van. Ismerek valakit, mondta a kis herceg, akiből nagyon rossz kutató lenne. Lehet. Nos, ha a kutató erkölcsisége kifogástalannak bizonyul, következik felfedezésének a megvizsgálása. Elmennek megnézni? Nem. Az túl bonyodalmas lenne. Hanem felszólítják a kutatót, hogy szolgáltasson bizonyítékokat. Ha például egy nagy hegy felfedezéséről van szó, megkívánják tőle, hogy mutatóba szép nagy köveket hozzon belőle. Hirtelen izgalom vett erőt a geográfuson. De te nagyon messziről jöttél, te kutató vagy, írd le nekem a bolygódat! Azzal fölütötte Lajstrom könyvét, és hegyezni kezdte a ceruzáját. A kutatók elbeszéléseit ugyanis először ceruzával jegyzik le. Megvárják, míg bizonyítékokat szolgáltat, és csak akkor következik a tintával való lejegyzés. Nos? Kérdezte a tudós. Ó,
mondta a kis herceg. Az én bolygóm egészen apró, nincs rajta semmi különös. Van 3 vulkánom, 2 működik, 1 kialudt. Bár sosem lehet tudni. Sosem lehet tudni, mondta a geográfus. Egy virágom is van. A virágokat nem egyezzük föl, mondta a geográfus. Miért nem? Hiszen az a legszebb rajta. Mert a virágok múlékonyak. Mit jelent az, hogy múlékony? A földrajzkönyvek, mondta a földrajztudós, a világ legértékesebb könyvei. Nem avulnak el soha. Fölöttébb ritkán fordul elő, hogy egy hegy megváltoztassa a helyét. Fölöttébb ritka dolog az is, hogy egy óceánnak kiapadjon a vize. Mi csak örök dolgokat írunk le. De a kialudt vulkán egyszer csak működni kezdhet, szólt közbe a kis herceg. Mit jelent az, hogy múlékony? Számunkra teljességgel mindegy, hogy egy vulkán kialudt-e, vagy működik, felelte a geográfus. Nekünk csak a hegy számít, az pedig nem változik. De mit jelent az, hogy múlékony? Makacskodott a kis herceg, mert ha egyszer föltett egy kérdést, nem tágított tőle soha többet. Azt jelenti, hogy előbb-utóbb megsemmisül. Az én virágom előbb-utóbb megsemmisül? Úgy bizony. Múlékony a virágom, gondolta a kis herceg, és mindössze 4 tüskéje van, hogy a világtól védekezzék. És én magára hagytam otthon. Most érzett először valami lelki furdalás félét. De nyomban összeszedte magát. Mit tanácsol, uraságot? Kérdezte. Milyen bolygót látogassak meg? A Földet, felelte a földrajztudós. Jó híre van. A kis herceg útra kelt, de közben egyre a virágjára gondolt. 16. fejezet. A 7. bolygó tehát a Föld volt. Ez a Föld nem akármilyen bolygó ám. Van rajta 111 király, beleszámítva természetesen a néger királyokat is, 7000 geográfus, 900 000 üzletember, 7,5 millió részeges, 311 millió hiú, vagyis körülbelül 2 milliárd fölnőtt. Hogy valami fogalmunk legyen a Föld nagyságáról, gondoljuk meg, hogy az elektromosság felfedezése előtt a 6 kontinensen egész hadseregnyi lámpagyújtogatót kellett alkalmazni, szám szerint 472.511-et. Kissé távolabbról nézve mindez pompás látvány nyújtott. A hadmozdulatok épp olyan szabályozottan folytak, mint egy balett mozgás egy opera színpadán. Kezdték az új-zélandi és az ausztráliai lámpagyújtogatók, meggyújtották a lampionjaikat, aztán aludni mentek. Utána beléptek a táncba a kínai meg a szibériai lámpagyújtogatók, majd ők is eltűntek a kulisszák mögött. Most kerül sor az oroszországi és indiai lámpagyújtogatókra. Utánuk az európaiakra és az afrikaiakra. Aztán a dél-amerikaiakra. Aztán az észak-amerikaiakra. És sosem vétették el a színre lépésük rendjét. Nagyszerű volt. Mindössze 2 lámpagyújtogató élt henyén és nem törődő módra, az északi sark egyetlen lámpájának gyújtogatója, valamint kartársa a déli sark egyetlen lámpájáé. Ők évente csupán 2-szer dolgoztak. 17. fejezet. Ha az ember mindenáron szellemes akar lenni, megesik, hogy egy kicsit elveti a súlykot. Én sem voltam egészen szavahihető, amikor a lámpagyújtogatókról beszéltem. Így aztán félő, hogy hamis fogalmat adok bolygónkról azoknak, akik nem ismerik. Az emberek ugyanis igen-igen kevéske helyet foglalnak el a Földön. Ha a Föld 2 milliárd lakosa kissé szorosabban egymás mellé állna, olyas formán, mint például egy futballmeccsen, könnyen elférne egy 20 000 négyzetméternyi téren. Az egész emberiséget össze lehetne zsúfolni a csendes óceán legparányibb kis szigetére. A fölnőttek ezt persze nem hinnék el. Ők igen nagy helyet tulajdonítanak maguknak. Azt képzelik magukról, hogy tekintélyesek, akár a majomkenyérfák. Föl lehet szólítani őket, tessék, számoljanak. Ez tetszeni fog nekik, mert imádják a számokat. De ne vesztegessétek az időtöket ilyen feladatra. Fölösleges. Inkább higgyetek nekem. A kis herceg tehát, amint földet ért, alaposan meglepődött, hogy egy teremtett lelket sem lát.
Már-már attól félt, elvétette a bolygót, amikor a homokban megmozdult előtte egy holdszínű gyűrű. Jó éjszakát, mondta a kis herceg, csak úgy találomra. Jó éjszakát, felelte a kígyó. Melyik bolygóra estem? kérdezte a kis herceg. A földre, Afrikában, felelte a kígyó. Ó, hát senki sincs a földön. Ez a sivatag. A sivatagban nincs senki. De a föld nagy, mondta a kígyó. A kis herceg leült egy kőre, és szemét az égre emelte. Nem tudom, mondta. Nem azért vannak-e kivilágítva a csillagok, hogy egy napon mindenki megtalálhassa magáét. Nézd csak, az ott az én bolygóm. Éppen fölöttünk. De milyen messze van? Szép csillag, mondta a kígyó. Mit keresel itt? Nézeteltérésem támadt egy virággal, mondta a kis herceg. Hajszaj, mondta a kígyó, és sokáig hallgattak. Hol vannak az emberek? kérdezte később a kis herceg. Itt a sivatagban olyan egyedül van az ember. Nincs kevésbé egyedül az emberek közt sem, mondta a kígyó. A kis herceg hosszasan szemügyre vette. Furcsa jószág vagy, vékony, mint az ujjam. De bármilyen király ujjánál hatalmasabb, mondta a kígyó. A kis herceg elmosolyodott. Nem mondhatnám, hogy nagyon hatalmas vagy, hiszen még lábad sincs. Utazni se tudsz, de nincs ez a hajó, amelyikre messzebb bírna vinni, mint én, mondta a kígyó. Azzal, mint egy aranypánt, a kis herceg bokájára tekeredett. Akit én megérintek, azt visszaadom a földnek, ahonnét származik, mondta. Te azonban tiszta vagy, és egy csillagról jöttél. A kis herceg nem felelt. Olyan gyönge vagy, mint a gránit a földön, hogy megessik rajtad a szívem. Ha egy szép napon majd nagyon visszavágyol a bolygódra, segíthetek rajtad, mert én... Ó, mondta a kis herceg. Értem, nagyon is értem. De miért beszélsz mindig rejtélyekben? Valamennyit megfejtem, mondta a kígyó, és hallgattak utána tovább. 18. fejezet. A kis herceg nekivágott a sivatagnak, de nem találkozott csak egy virággal. Egy háromszírmú, semmi kis virággal. Jó napot, mondta a kis herceg. Jó napot, mondta a virág. Hol vannak az emberek? kérdezte udvariasan a kis herceg. A virág látott egyszer egy bandukoló karavánt. Az emberek? Van belőlük, azt hiszem, 6 vagy 7. Évekkel ezelőtt láttam őket, de sosem lehet tudni, hol, merre vannak. Viszi, sodorja őket a szél. Nagy baj nekik, hogy nincs gyökerük. Viszontlátásra, mondta a kis herceg. Viszontlátásra, mondta a virág. 19. fejezet. A kis herceg fölkapaszkodott egy hegyre. Életében nem látott még más hegyet, mint a 3 vulkánját, de azok éppen csak a térdéig értek. A kialudt vulkánját zsámolynak használta. Egy ekkora hegyről, gondolta, egyetlen szempillantás alatt látni fogom az egész bolygót, meg az összes embert. De nem látott egyebet, mint tűhegyes sziklacsúcsokat. Jó napot, mondta találomra. Jó napot, jó napot, jó napot, válaszolta a visszhang. Ki vagy? kérdezte a kis herceg. Ki vagy? Ki vagy? Ki vagy? felelte a visszhang. Légy a barátom, olyan egyedül vagyok, mondta. Egyedül vagyok, egyedül vagyok, egyedül vagyok, felelte a visszhang. Milyen furcsa bolygó, gondolta a kis herceg. Milyen száraz, milyen hegyes, milyen sós. És az embereknek nincs semmi képzelő tehetségük. Folyton csak azt szajkózzák, amit mondanak nekik. Nekem otthon volt egy virágom. Mindig ő kezdte a beszélgetést. 20. fejezet. Egy szép napon aztán, miután sokáig vándorolt homokon, sziklákon, havon keresztül, a kis herceg végre rábukkant egy útra, és az utak mind az emberekhez vezetnek. Jó napot, mondta. Virágzó rózsakert előtt állt. Jó napot, mondták a rózsák. A kis herceg csak nézte őket. Mind olyanok voltak, mint a virágja. Kik vagytok? kérdezte meghökkenten.
Rózsák vagyunk, felelték a rózsák. Ó, mondta a kis herceg. És nagyon boldogtalannak érezte magát. Neki a virági azt mesélte, hogy sehol a világon nincsen párja. És most ott volt előtte 5000 szakasztott ugyanolyan, egyetlen kertben. Hogy bosszankodnék, ha látná, gondolta. Iszonyatosan köhétselne és úgy tenne, mint aki a halálán van, csak hogy nevetségessé ne váljék. Nekem pedig úgy kellene tennem, mint ha ápolnám, különben még valóban meghalna, csak hogy megszégyenítsen. És utána még ezt gondolta. Azt hittem, gazdag vagyok. Van egy párja, nincs virágom. És lám, nincs, csak egy közönséges rózsám. Ezzel meg a 3 térdig érő vulkánommal, melyek közül az egyik talán egyszer s mindenkorra kialudt, igazán nem vagyok valami híres nagy herceg. Lefeküdt a fűbe, és sírni kezdett. 21. fejezet. Akkor jelent meg a róka. Jó napot, mondta a róka. Jó napot, felelte udvariasan a kis herceg. Megfordult, de nem látott senkit. Itt vagyok az almafa alatt, mondta a hang. Ki vagy? kérdezte a kis herceg. Csinosnak csinos vagy. Én vagyok a róka, mondta a róka. Gyere, játsszál velem, javasolta a kis herceg. Olyan szomorú vagyok. Ám játszhatom veled, mondta a róka. Nem vagyok megszelidítve. Ó, bocsánat, mondta a kis herceg. Némi tűnődés után azonban hozzátette. Mit jelent az, hogy megszelidíteni? Te nem vagy ide valósi, mondta a róka. Hát mit keresel? Az embereket keresem, mondta a kis herceg. Mit jelent az, hogy megszelidíteni? Az embereknek, mondta a róka. Puskájuk van és vadásznak. Mondhatom, nagyon kellemetlen. Azon fölül tyúkot is tenyésztenek. Ez minden érdekességük. Tyúkokat keresel? Nem, mondta a kis herceg. Barátokat keresek. Mit jelent az, hogy megszelidíteni? Olyasmi, amit nagyon is elfelejtettek, mondta a róka. Azt jelenti, kapcsolatot teremteni. Kapcsolatot teremteni? Úgy bizony, mondta a róka. Te pillanatnyilag nem vagy számomra más, mint egy ugyanolyan kisfiú, mint a többi 100 meg 100 000. És szükségem sincs rád. Ahogyan neked sincs én rám. Számodra én is csak ugyanolyan róka vagyok, mint a többi 100 meg 100 000. De ha megszelidítesz, szükségünk lesz egymásra. Egyetlen leszel számomra a világon, és én is egyetlen leszek a te számodra. Kezdem érteni, mondta a kis herceg. Van egy virág, azt hiszem megszelidített engem. Lehet, mondta a róka. Annyi minden megesik a földön. Ó, ez nem a földön volt, mondta a kis herceg. A róka egyszerűen csupa kíváncsiság lett. Egy másik bolygón? Igen. Vannak azon a bolygón vadászok? Nincsenek. Lám, ez érdekes. Hát tyúkok? Nincsenek. Semmi sem tökéletes, sóhajtott a róka, de aztán visszatért a gondolatára. Nekem bizony egyhangú az életem, én tyúkokra vadászom, az emberek meg én rám vadásznak. Egyik tyúk olyan, mint a másik, és egyik ember is olyan, mint a másik. Így aztán meglehetősen unatkozom. De ha megszelidítesz, megfényesednék tőle az életem. Lépések neszét hallanám, amely az összes többi lépés neszétől különböznék. A többi lépés arra késztet, hogy a föld alá bújjak. A tiéd, mint valami muzsika, előcsalna a lyukamból. Aztán nézd csak, látod ott azt a búzatáblát? Én nem eszem kenyeret, nincs a búzára semmi szükségem. Nekem egy búzatábláról nem jut eszembe semmi. Tudod, milyen szomorú ez? De neked olyan szép aranyhajad van. Ha megszelídítesz, milyen nagyszerű lenne. Akkor az aranyos búzáról rád gondolhatnék. És hogy szeretném a búzában a szél susogását? A róka elhallgatott és sokáig nézte a kis herceget. Légy szíves, szelídíts meg, mondta. Kész örömest, mondta a kis herceg. De nem nagyon érek rá. Barátokat kell találnom, és annyi mindent meg kell ismernem. Az ember csak azt ismeri meg igazán, amit megszelidít, mondta a róka. Az emberek nem érnek rá, hogy bármit is megismerjenek. Csupa készholmit vásárolnak a kereskedőknél. De mivel barátkereskedők nem léteznek, az embereknek nincsenek is barátaik. Azt akarod, hogy barátod legyen, szelídíts meg engem. Jó, de hogyan?
kérdezte a kisherceg. Sok-sok türelem kell hozzá, felelte a róka. Először leülsz szép tisztes távolba tőlem, úgy ott a fűben. Én majd a szemem sarkából nézlek, te pedig nem szólsz semmit. A beszéd csak a félreértések forrása. De minden áldott nap egy kicsit közelebb ülhetsz. Másnap visszajött a kisherceg. Jobb lett volna, ha ugyanabban az időben jössz, mondta a róka. Ha például délután 4-kor érkezel majd, én már 3-kor elkezdek örülni. Minél előrébb halad az idő, annál boldogabb leszek. 4-kor már tele leszek izgalommal és aggodalommal. Fölfedezem, milyen drága kincs a boldogság. De ha csak úgy, akármikor jössz, sosem fogom tudni, hány órára öltöztessen díszbe a szívemet. Szükség van bizonyos szertartásokra is. Mi az, hogy szertartás? Kérdezte a kisherceg. Az is olyas valami, amit alaposan elfelejtettek, mondta a róka. Attól lesz az egyik nap más, mint a másik. Az egyik óra különböző a másiktól. Az én vadászaimnak is megvan például a maguk szertartása. Ez szerint minden csütörtökön elmennek táncolni a falubeli lányokkal. Ezért aztán a csütörtök csodálatos nap. Olyankor egészen a szőlőig elsétálok. Ha a vadászok csak úgy akármikor táncolnának, minden nap egyforma lenne, és nekem egyáltalán nem lenne vakációm. Így aztán a kisherceg megszelídítette a rókát, és amikor közeledett a búcsú órája, ó, mondta a róka. Sírnom kell majd. Te vagy a hibás, mondta a kisherceg. Én igazán nem akartam neked semmi rosszat. Te erősködtél, hogy szelídítselek meg. Igaz, igaz, mondta a róka. Mégis sírni fogsz, mondta a kisherceg. Igaz, igaz, mondta a róka. Akkor semmit nem nyertél az egésszel. De nyertem, mondta a róka. A búza színe miatt, majd hozzáfűzte. Nézd meg újra a rózsákat. Meg fogod érteni, hogy a tiéd az egyetlen a világon. Aztán gyere vissza elbúcsúzni, és akkor majd ajándékul elárulok neked egy titkot. Kisherceg elment, hogy újra megnézze a rózsákat. Egyáltalán nem vagytok hasonlók a rózsámhoz, mondta nekik. Ti még nem vagytok semmi. Nem szelidített meg benneteket senki, és ti sem szelidítettetek meg senkit. Olyanok vagytok, mint a rókám volt. Ugyanolyan közönséges róka volt, mint a többi 100 meg 100 000. De én a barátommá tettem, és most már egyetlen az egész világon. A rózsák csak feszengtek, ő pedig folytatta. Szépek vagytok, de üresek. Nem lehet meghalni értetek. Persze, hogy akármilyen járókelő az én rózsámra is azt mondhatná, hogy ugyanolyan, mint ti. Holott az az igazság, hogy ő egymaga többet ér, mint ti valamennyien, mert ő az, akit öntözgettem. Mert ő az, akire búrát tettem. Mert ő az, akit szélfogó mögött óvtam. Mert róla öldöstem le a hernyókat, kivéve azt a 2-3 a lepkék miatt. Mert őt hallottam panaszkodni, meg dicsekedni, sőt néha hallgatni is. Mert ő az én rózsám. Azzal visszament a rókához. Isten veled, mondta. Isten veled, mondta a róka. Tessék, itt a titkom. Nagyon egyszerű, jól csak a szívével lát az ember. Ami igazán lényeges, az a szemnek láthatatlan. Ami igazán lényeges, az a szemnek láthatatlan. Ismételte a kisherceg, hogy jól az emlékezetébe vésse. Az idő, amit a rózsádra vesztegettél, azt teszi olyan fontossá a rózsádat. Az idő, amit a rózsámra vesztegettem, ismételte a kisherceg, hogy jól az emlékezetébe vésse. Az emberek elfelejtették ezt az igazságot, mondta a róka. Neked azonban nem szabad elfelejtened. Te egyszer s mindenkorra felelős lettél azért, amit megszelidítettél. Felelős vagy a rózsádért. Felelős vagyok a rózsámért, ismételte a kisherceg, hogy jól az emlékezetébe vésse. 22. fejezet. Jó napot, mondta a kisherceg. Jó napot, mondta a váltóőr. Mit csinálsz te itt? kérdezte a kisherceg. Rostálom az utasokat, ezresével, mondta a váltóőr. Hol jobbra küldöm a vonatokat, amik viszik őket, hol meg balra. És egy kivilágított gyorsvonat rázkototta meg mennydörgő robajjal a váltóházat. De sürgős nekik, mondta a kisherceg. Mit keresnek? Azt maga a mozdonyvezető se tudja, mondta a váltóőr.
Ellenkező irányból eldübörgött egy másik kivilágított gyorsvonat. Már is visszajöttek? Kérdezte a kisherceg. Ezek nem ugyanazok, mondta a váltóőr. Ez egy ellenvonat. Nem érezték jól magukat ott, ahol voltak? Az ember sose érzi jól magát ott, ahol éppen van, mondta a váltóőr. Földöbörgött egy harmadik kivilágított gyorsvonat. Ezek az első vonatnak az utasait üldözik? Kérdezte a kisherceg. Egyáltalán nem üldöznek semmit, mondta a váltóőr. Alusznak odabent vagy ásítoznak. Csak a gyerekek nyomják az órukat az ablaküveghez. Mert csak a gyerekek tudják, hogy mit keresnek, mondta a kisherceg. Időt vesztegetnek egy ronybabára, amitől egyszerre nagyon fontos lesz az a ronybaba, és ha elveszik tőlük, sírnak. Könnyű nekik, mondta a váltóőr. 23. fejezet. Jó napot, mondta a kisherceg. Jó napot, mondta a kereskedő. Ez a kereskedő szomjúságoltó labdacsokat árult. Aki hetente egyet bevesz, az többé nem is kíván inni. Hát ezeket meg minek árulod? Kérdezte a kisherceg. Rengeteg időt lehet megtakarítani vele, felelte a kereskedő. A tudósok kiszámították. Heti 53 percet. És mit csinál azzal az 53 perccel? Amit akar. Én, gondolta a kisherceg, ha nekem 53 fölösleges percem volna, szépen elindulnék egy forrás felé. 24. fejezet. A defektemet követő 8. napon voltunk, és úgy hallgattam a kereskedő históriáját, hogy közben vízkészletem utolsó csöpjeit kortyoltam. Kétségkívül szépek az emlékeid, mondtam a kishercegnek. Én azonban még mindig nem javítottam meg a gépemet, viszont innivalóm sincs több, úgyhogy magam is nagyon örülnék neki, ha szépen elindulhatnék egy forrás felé. Barátom, a róka azt mondta, édes kis öregem, hagyd már azt a rókát. Miért? Mert rövidesen szomjan halunk. Nem értette az okoskodásomat, azt mondta. Jó az embernek, ha volt egy barátja, még ha rövidesen meg is kell halnia. Én a magam részéről nagyon örülök neki, hogy volt egy róka barátom. Képtelen fölfogni a veszélyt, gondoltam. Nem volt soha se éhes, se szomjas. Beéri egy kis napfénnyel. Ő azonban rám nézett, úgy felelt a gondolatomra. Én is szomjas vagyok. Keressünk egy kutat? Csüggetten legyintettem, képtelen vállalkozás vaktában kutat keresni a határtalan sivatagban. De azért mégis elindultunk. Némán vándorultunk órákon át, aztán leszállt az éjszaka, és sorra fölragyogtak a csillagok. Mint a álomban láttam volna őket. Egy kicsit lázas voltam a szomjúságtól. Emlékezetemben ott táncoltak a kisherceg szavai. Azt mondtad, te is szomjas vagy? Kérdeztem. De ő nem felelt a kérdésemre. Egyszerűen csak ennyit mondott. Néha a szívnek is jó a víz. Nem értettem a válaszát, de nem szóltam többet. Tudtam, hogy őt sosem szabad faggatni. Elfáradt, leült. Én melléje ültem, akkor némi csend után azt mondta. A csillagok szépek, attól, hogy van rajtuk egy láthatatlan virág. Olyasmit feleltem, hogy persze, persze. Aztán szótlanul bámultam a holdfényben a homok redőit. A sivatag is szép, tette hozzá. Igaza volt. Mindig szerettem a sivatagot. Az ember leül egy homokdomra, nem lát semmit, nem hall semmit. Valami mégis csöndesen sugárzik. Azt teszi szépé a sivatagot, mondta a kisherceg, hogy valahol egy kutat rejt. Meglepődtem, mert egyszerre megértettem a homoknak ezt a titokzatos sugárzását. Gyerekkoromban egy régi házban laktam, a legenda szerint valahol kincs volt elásva benne. Igaz, hogy soha senki nem jött a nyomára. Meg lehet, nem is kereste soha senki. Mégis elvarásolta az egész házat. Titkot rejtett valahol a szíve mélyén. Igen, mondtam a kishercegnek. Akár egy házról van szó, akár a csillagokról, akár a sivatagról, ami szépé teszi őket, az láthatatlan. Örülök neki, hogy egy véleményem vagy a rókámmal, mondta a kisherceg. És mert elaludt, a karomba vettem, és úgy folytattam utamat. Meghatottságot éreztem, mint a törékeny kincset vittem volna. Sőt, mint a törékenyebb dolog egyáltalán nem is lett volna a földön. Néztem a holdvilágban ezt a sápadt homokot, ezt a csukott szempárt,
ezeket a szélben megrezdülő aranyfürtöket, és azt gondoltam magamban, amit látok, az csak a kéreg. Ami a legfontosabb, az láthatatlan. És mivel nyitott ajkai körül valami mosolyféjjel derengett, még ezt is gondoltam. Ebben az alvó kishercegben a legjobban a virágjához való hűsége hat meg. Egy rózsa képe, mely akkor is úgy ragyog benne, mint egy lámpa lángja, amikor alszik. És ettől még törékenyebbnek tűnt a szememben. A lámpákra nagyon kell vigyázni. Elég egy hirtelen kis szél, hogy kioltsa őket. Mentem, és hajnalban rábukkantam a kútra. 25. fejezet. Az emberek, mondta a kisherceg, gyors vonatokon zögykölődnek, de már nem tudják, mit keresnek. Erre elkezdenek ágálni, és csak forognak körbe-körbe. Aztán még hozzátette. Nem éri meg. A kút, amit találtunk, nem hasonlított a szaharai kutakhoz. A szaharai kutak egyszerűen homokba ásott lyukak. Ez meg olyan volt, mint egy falusi kút. Holott falunak nyoma sem volt, úgyhogy azt hittem, káprázik a szemem. Nem furcsa, mondta a kisherceg. Minden készen van. Csiga, vödör, kötél. Nevetett, megfogta a kötelet, megmozgatta a csigát. A csigak nyikorgott, mint egy öreg szélkakas, a hosszú szünet után felébred a szél. Hallod? Mondta a kisherceg. Felébresztjük a kutat. Ő meg énekel. Nem akartam, hogy megerőltesse magát. Hagyd, majd én, mondtam. Neked ez túl nehéz. Lassan fölvontam a vödröt a káváig. Ráállítottam a kávára, jó szilárdan. Fülemben még tartott a csiga éneke. A vödörben még remegett a víz, és benne, láttam, ott remegett a nap. Éppen erre a vízre szomjazom, mondta a kisherceg. Adj innom! Egyszerre megértettem, hogy mit keresett. Ajkához emelte a vödröt, húnyt szemmel ivott. Olyan volt ez, mint egy ünnep. Ez a víz más volt, több volt puszta italnál. A csillagok alatti vándorlásból született, a csiga énekéből, a karom megfeszített erejéből. Olyan jól esett a szívnek, mint egy ajándék. Mikor gyerek voltam, így aranyozta be a karácsonyi ajándékot, a karácsonyfa fénye, az éjféli mise zenéje, meg a mosolyok varázsa. Nálatok, mondta a kisherceg, az emberek egyetlen kertben 5000 rózsát nevelnek. Mégse találják meg, amit keresnek. Nem találják meg, mondtam. Pedig egyetlen rózsában vagy egy kort vízben megtalálhatnák. Minden bizonnyal, feleltem. Csak hogy a szem vak, tette hozzá a kisherceg. A szívünkkel kell keresni. Én is ittam. Megkönnyebbültem tőle. Mikor a nap fölkel, mély színe van a homoknak. Most ennek a mély színnek is örültem. Miért is ér utol aztán a szenvedés? Meg kell tartanod, amit ígértél, mondta szelíden a kisherceg, és már újra ott ült mellettem. Mit ígértem? Tudod, szájkosarat a bárányomnak, hiszen felelős vagyok a virágomért. Előszedtem a zsebemből a rajzaimat, a kisherceg rájuk pillantott és elnevette magát. Ó, a majomkenyérfáid, mondta, mint a káposztafejek. Ugyan? Pedig olyan büszke voltam a majomkenyérfáimra. A rókád meg, a fülei, inkább mint a szarvak volnának. Meg aztán túl nagyok is. És megint nevetett. Igazságtalan vagy, barátocskám. Megmondtam, hogy nem tudok egyebet rajzolni, mint nyitott, meg csukott óriás kígyót. Semmi hiba, mondta. A gyerekek megértik. Rajzoltam hát egy szájkosarat, és elszorult a szívem, ahogy átnyújtottam neki. Neked valami titkos terved van. Nem felelt, azt mondta. Tudod, holnap lesz egy éve, hogy a földre estem. Majd némi szünet után. Egészen közel ide. Elpirult. És engem, magam sem tudom miért, elfogott valami sötét szomorúság. Egyszerre fölötlött bennem egy kérdés. Akkor, hát egy hete reggel, amikor megismertelek, nem csak úgy véletlenül kószáltál itt, egy szál egyedül? 1000 mérföldnyire minden lakott helytől? Oda akartál visszamenni, ahová leestél? A kisherceg újra elpirult. Én pedig habozva hozzátettem. Csak nem az évforduló miatt. A kisherceg még jobban elpirult. Felelni nem felelt a kérdéseimre, de ha valaki elpirul, az ugye azt jelenti, hogy igen. Ó, mondtam neki. Attól félek. Azt felelte.
Neked most dolgoznod kell. Vissza kell menned a gépedhez. Itt várlak majd, gyere vissza holnap este. Én azonban nyugtalan maradtam. Eszembe jutott a róka. Ki hagyja, hogy megszelidítsék, az a sírás kockázatát is vállalja vele. 26. fejezet. A kút mellett romladozó kőfal húzódott. Mikor másnap este munkám után visszajöttem, már messziről észrevettem a kis herceget. Lábát lógatva fönt ült a fal tetején, és hallottam, hogy beszél valakivel. Hát nem emlékszel rá? Mondta. Nem egészen itt volt. Erre egy másik hang felelhetett neki valamit, mert ő megint erősködni kezdett. Igen, a napja ma van, de a helye nem egészen ez. Mentem tovább a fal felé, kívülre még mindig nem láttam, nem hallottam senkit. Ő azonban tovább vitatkozott. Úgy bizony, nézd csak meg, hol kezdődik a nyomom a homokban, és csak várj rám, ma éjszaka ott leszek. Már csak 20 méternyire voltam a faltól, de még most sem láttam semmit. A kisherceg egy darabig hallgatott, aztán azt kérdezte. Jó mérged van? Biztos vagy benne, hogy nem fogok sokáig szenvedni? Megtorpantam, elszorult a szívem, de még mindig nem értettem a dolgot. Most pedig menj el, mondta a kisherceg. Le akarok jönni innét. Erre magam is a fal tövében néztem, hirtelen hökköléssel, mert egy kígyó ágaskodott ott a kisherceg felé. Egyik azoknak a sárga kígyóknak, amelyek 30 másodperc alatt végeznek az emberrel. Kezemet a zsebembe mélyeztettem, hogy előrántsam a revolveremet, és futni kezdtem feléjük. Lépteim zajára azonban a kígyó puhán visszaelnyedt a homokba. Olyas formán, mint egy szökőkút elhaló sugara, és sietség nélkül, fémes kis nesszel eltűnt a kövek között. Éppen jókor értem a falhoz, hogy a butácska hercegecskét fölfogjam a karomban. Sápadt volt, mint a hó. Hát ez meg mi volt? Most már kígyókkal társalkodol? Kibontottam aranyszínű sáját, amit örökké a nyaka köré tekerve hordott. Megnedvesítettem a halántékát, és itattam vele pár kortyot. De kérdezni már nem mertem tőle semmit. Komolyan nézett rám. Karját a nyakamba fonta. Éreztem a szívét. Úgy vert, mint egy meglőtt madáré. Örülök neki, hogy sikerült megjavítanod a gépedet. Most aztán hazatérhetsz. Honnan tudod? Éppen azt akartam elújságolni neki, hogy minden várakozás ellenére mégiscsak zöldágra vergődtem a munkámmal. Nem felelt a kérésemre, aztán azt mondta. Én is hazamegyek ma, és szomorkásan hozzátette. De az sokkal messzebb van, és sokkal nehezebb. Éreztem, hogy valami rendkívüli dolog történik. Úgy szorítottam a karomba, mint egy gyereket. Közben mégis olyan volt, mint a függőlegesen elfolynék valami szakadékba, és én mit sem teltek, hogy visszatartsam. Tekintete komoly volt, és valahol a messzeségbe járt. Min van? A bárányod, meg a bárány ládája, meg a szájkosár. Szomorúan elmosolyodott. Vártam, hosszan, sokáig. Éreztem, hogy lassacskán átmelegszik. Kedves kis barátom, te féltél? Igen, félt, de még mennyire félt, hanem azért szelíden fölnevetett. Este sokkal jobban fogok félni. Megint belém hasított a jóvátehetetlenség fagyasztó érzése, és tűrhetetlennek éreztem már a puszta gondolatát is, hogy nem hallom többet a nevetését, hiszen olyan volt számomra, mint forrás a sivatagban. Kis barátom, hallani akarom még a nevetésedet. De ő azt mondta, ma éjszaka éppen egy éve. Ma éjjel a csillagon pontosan a hely fölött lesz, ahol egy esztendeje földre hullottam. Kedves kis barátom, ugye ez az egész csak rossz álom. Ez a kígyó história, ez a találkozó, ez a csillagmese. Erre a kérésemre azonban nem válaszolt. Azt mondta, ami fontos, azt nem lehet látni. Persze, a virágokkal is így van. Ha szeretsz egy virágot, valahol egy csillagon, jól esik éjszaka fölnézned az égre. Minden csillagon van egy virág. Persze. És a vízzel is így van. Amit innom adtál, olyan volt, mint a muzsika. A csiga meg a kötél miatt. Emlékszel? Nagyon jó volt. Persze. Éjszaka, majd fölnézel a csillagokra. Az enyém sokkal kisebb, sem hogy megmutathatnám, hol van. De jobb is így. Számomra az én csillagom egy lesz valamerre a többi csillag között. Így aztán minden csillagot szívesen nézel majd.
mind a barátod lesz. Azon fölül egy ajándékot is adok neked. Megint nevetett. Ó, kedves kis barátom, hogy szeretem hallani a nevetésedet. Éppen ez lesz az ajándékom, olyas forma, mint a víz. Mit akarsz ezzel mondani? Az embereknek nem ugyanazt jelentik a csillagaik. Akik úton járnak, azoknak vezetőül szolgálnak a csillagok. Másoknak nem egyemek csörpnyi kis fényeknél. Ismét mások a tudósok számára problémák. Az üzletemberem szemében aranyból voltak. A csillagok viszont mind-mind hallgatnak. De neked olyan csillagaid lesznek, amilyenek senki másnak. Hogy? Mert én ott lakom majd valamelyiken, és ott nevetek majd valamelyiken. Ha éjszakánként fölnézel az égre, olyan lesz számodra, mintha minden csillag nevetne. Neked, egyedül neked, olyan csillagaid lesznek, amik nevetni tudnak. És megint nevetett. És ha majd megvigasztalódtál, mert végül is mindig megvigasztalódik az ember, örülni fogsz neki, hogy megismerkedtél velem. Mindig is a barátom leszel, és szívesen fogsz együtt nevetni velem. És néha kinyitod majd az ablakodat csak úgy kettelésből. És a barátai nagyot néznek majd, ha látják, hogy nevetsz, amikor fölnézel az égre. Te meg majd azt mondod nekik, igen, engem a csillagok mindig megnevettetnek. Erre azt hiszik majd, hogy meghibbantál. Szép kis tréfa lesz. És nevetett újra. Mintha a csillagok helyett egy csomó kacagni tudó csengettyűt kaptál volna tőlem. És újból nevetett, de aztán elkomorodott. Ma éjszaka, tudod, ne gyere el, nem hagylak magadra. Olyan leszek majd, mintha valami bajom volna. Egy kicsit olyan, mintha meghalnék. Úgy bizony, ne gyere el, semmi szükség rá, hogy végignézd. Nem éri meg. Nem hagylak magadra. És szemlátomás gondterhelt volt. Azért mondom, a kígyó miatt. Nehogy esetleg téged is megmarjon. A kígyók komiszak, puszta kettelésből is marnak. Nem hagylak magadra! De valami megnyugtatta. Igaz, második marásra már nem marad mérgük. Azon az éjszakán észre sem vettem, mikor kelt útra. Nesztelenül megszökött, mikor végre utolértem, elszántan gyors léptekkel menetelt. Csak ennyit mondott. Ó, hát itt vagy! És kézen fogott, de még mindig bántotta valami. Nem jól tetted, fájni fog neked. Olyan lesz, mintha meghaltam volna. Pedig nem is igaz. Én csak hallgattam. Ugye érted? Nagyon messze van. Nem vihetem magammal ezt a testet. Túl nehéz. Hallgattam. Olyan lesz, mint egy levetett régi kéreg. Miért volna szomorú egy levetett kéreg? Hallgattam. Egy kicsit elbátortalanodott, de aztán újra összeszedte magát. Tudod, milyen jó lesz? Én is nézem majd a csillagokat. Minden egyes csillag kút lesz, rozsdás csigával, és mind innom ad majd. Hallgattam. Olyan mulatságos lesz. Neked 500 millió csengettyűd lesz, nekem 500 millió forrásom. És most már ő is elhallgatott, mert sírt. Helyben vagyunk. Most hadd menjek pár lépést egyedül, de leült, mert fél. Aztán azt mondta. Tudod, a virágom, felelős vagyok érte, hiszen olyan gyönge, és olyan gyanútlan. Egyebe sincs, mint 4 semmi kis tövi se, hogy a világtól védekezzék. Leültem én is, mert nem bírtam tovább állva maradni. Hát igen, mondta. Ennyi az egész. Kicsit még tétovázott, aztán felállt, lépett egyet, és moccani se bírtam. Csak ennyi volt. Egy sárga villanás a bokájánál, egy pillanati mozdulatlanul állt, nem kiáltott. Szelíden dőlt el, ahogyan a fák. Még csak zajt sem keltett a homok miatt. 27. fejezet. És ennek bizony már immár 6 éve. És én még soha senkinek sem meséltem el ezt a történetet. Bajtársaim, mikor viszont láttak, örültek, hogy élve látnak. Én szomorú voltam, de azt mondtam, azért, mert nagyon fáradt vagyok. Most már egy kicsit megvigasztalódtam. Azaz, mégsem egészen. De tudom, hogy visszatért a bolygójára, mert mikor fölkelt a nap, nem találtam ott a testét. Annyira mégsem volt nehéz. És szeretem a csillagokat hallgatni éjszakánként. Mint a 500 millió csengettyű volna.
De lám csak, van itt egy rendkívüli kérdés. A szájkosáról, amit a kishercegnek rajzoltam, lefelejtettem a bőrszíjat. Sose tudhatja fölcsatolni a bárányára. És én azt kérdezem magamon, mi történt a bolygón? Lehet, hogy a bárány megette a virágot? Egyszer azt gondolom, nem, semmiképpen sem. A kisherceg mindig üvegbúra alá teszi éjszakára a virágát, és éberen vigyáz a bárányára. Ilyenkor boldog vagyok, és a csillagok mind kedvesen nevetnek. Másszor meg ezt gondolom. Az ember olykor-olykor figyelmetlen, és már is kész a baj. Egy este elfelejti föltenni az üvegbúrát, vagy éjszaka nesztelenül kiszökik a bárány, és ilyenkor a csengettyűk mind csupa könnyé változnak. Nagy rejtelem ez, mert ti szeretitek a kisherceget. Nektek sem mindegy, mint ahogy nem mindegy nekem sem, hogy valahol a mindenségben, ki tudja hol, ki tudja merre egy bárány, akit nem is ismertünk, lelegelte egy rózsát, vagy sem. Nézzetek fel az égre, és tegyétek fel a kérdést. Megette, vagy nem ette meg a virágot a bárány? És az szerint igen vagy nem, meglátjátok, egyszerre megváltozik minden. És soha egyetlen fölnőtt sem fogja megérteni, hogy ez milyen rettentően fontos. Epilógus. Számomra ez a világ legszebb és legszomorúbb tája. Ugyanaz a táj, mint az előző lapon, de még egyszer lerajzoltam, hogy jól lássátok. Itt jelent meg a földön, és aztán itt tűnt el róla a kisherceg. Tanulmányozzátok figyelmesen, hogy biztosan ráismerjetek, ha egyszer Afrikában utaztok a sivatagban. És ha ne talán arra visz az utatok, kérve kérlek, ne siessetek. Időzetek el egy kicsit ott, pontosan a csillag alatt. Ha akkor egy gyerek lép hozzátok, és nevet, és aranyhaja van, és nem felel, ha kérdezik, nyilván kitaláljátok ki az. És akkor aztán legyetek kedvesek, és ne hagyjátok, hogy tovább szomorkodjon. Írjátok meg nekem, hogy visszajött. Engem, a kisherceget, azt tenne a legboldogabbá, ha lájkolnátok a videót, feliratkoznátok, és bekapcsolnátok az értesítéseket. És ha van bármi véleményetek, írjátok meg a kommenteknél. És most ne felejtsétek el megnézni a következő videót.